egy sört! Azt ott! Azt kell ott megütni! Na jó! Kicsit így menjünk arrébb, hogy így beférjen a tömeg végén, és halljátok a tömeg. De kit érdekel, amit mondasz, Geri? Örülök, hogy sok gól van a csapatban. Jó van, csak haladjunk! Lényeg az, hogy nem volt jobb support! Dénisz! Menjél már lefele. Menjél már lefele. Menjél már lefele. Igen, de próbálták kinyitni a bátot. Hallom még is egyébként, ha beszélek? Kicsit még menjünk beljebb. Kérsz két hangfalat? Mi? Mi mikrofon is van hozzá? Megtanultál menni a vízdiba? Kibaszunk neked 600. Ugyanolyan szarul lolozok, mint eddig. Bárki kérdezi. Nem volt jobb support, én mentem. Na. Most már nagyjából így hallható vagyok, ha innen üvöltözök? Srácok, a bubit egyébként így lehet, hogy leraknám, hogy ne ketyegjen az óra. Csak így jó tanács. Ebből vagy tanulsz? Tehát, Geri, csak egy kicsit hadd basszanak. majd. Videókóla! Végén nyugodtan bárki megbaszhat. Tehát. De neked nincs akkor. De most játékos! Csak azért, mert hideg volt! Köszönöm mindenkinek, aki megvédett. Tehát, térjünk át a lényegre, mert különben sose lesz itt az összes bubit. Várjál, inkább tűnne, basszad össze! Most már! Én vagyok az a hülye gyerek, aki magára vállalta ezt a rendezvényt és elkezdte megszervezni. A vicc az egészben, hogy... Tehát, szerencsémre a barátnőm azonnal kapott az ötleten és segített. Nagyon szeretem egyébként, szeretek így egyenlősnek beszélni, mert Csak egy számítani arra, hogy nem hallani semmit. Pedig lehet, hogy a végén még értékes információ is elhangzik. Tehát a következőről lesz szó, gondolom mindenki azért van itt és mindenki hallotta már. Az a cél, hogy az összes bubi ide kerüljön a Schönherz kollégium tárolója elé. Már egy hete dolgozunk azon, hogy ez gördülékenyen lemehessen. Reményeink szerint sikerül is. Amit majd szeretnék kérni, hogy amikor én azt mondom, hogy jó, itt vége a beszédeknek, és kezdjük el az eseményt, akkor 4-es blokkokban érkezzetek légy szíves a pulthoz, ugyanis akinél kártya van, az majd fog kapni egy útvonaltervet, amin közlekednie kell, illetve ami alapján kéne gyűjteni majd a bicikliket. Minden kártyatulajdonos felel a saját kártyájáért, illetve a vele menő 3 emberért. Azért mondom el nagyon fontos, mert amennyiben nem jól dokkoltok esetleg, vagy túlmentek egy állomáson és túl sokáig mentek és túlcsúsztok a fél órán, abban az esetben elkezd számlázni a rendszer. Ez 4 biciklinél alsónkon 2000 forintról indul. Azért mindenképpen figyelnék arra, hogy a kártyások tényleg felelnek azért, hogy úgy menjen le ez a rendezvény, hogy annak le kell mennie. És lehetőleg senkit ne érjen anyagi kár. Rasta, én se ugattam bele mindenbe, amikor te pofáztál. Csak minden más. Tehát. Hadd mondja már, hogy azt induljunk. Igen, mert különben sose fog ide érni. Meg nem akarok intézni. Részemről, amit kérnék, akinél alkoholt látnak az emberek útközben, vagy akár megálláskor, a rendezvény ideje alatt kérem senki ne igyon, mert kizárjuk a rendezvényről. Nagyon fontos, Akkor fújjunk egy szondát, jó? nagyon fontos, lehetőség
lehetőség szerint ittasan senki nem ülhet biciklire. Ez azért van, mert nem szeretnék balesetet. Még véletlenül se, jó? Szabályosan közlekedjen mindenki, betartva a KRESZ szabályait, nem szembe a forgalommal, az útnak a jobb oldalán, lehetőség szerint úgy, hogy tényleg gördülékenyen menjen le ez az esemény. Részemről azt hiszem ennyi, mert én, mint beszélőke, ennyi, amit hozzá tudok fűzni. Az útvonalakról a barátnő fog egy kicsit beszélni, mert ő készítette el a javát, meg hogy ez hogyan fog lezajlani. Annyit előre el tudok mondani, hogy akik oda jönnek, tehát olyan csapat jöjjön, akinek mindenkinek van BKV bérlete, vagy senkinek nincs BKV bérlete lehetőség szerint, mert akinek nincsen BKV bérlete, azokat olyan útvonalra fogja küldeni, ahol nem lesz rá szükség. Lesz rengeteg olyan útvonal van, ahol 4-es, 6-ossal kell menni, ugye 907-essel, 973-assal vagy a 914-essel. Ezek fel lesznek tüntetve, kap az itineren minden. Tehát a bubikártyás ember meg fogja kapni az itinert, és ezen minden ilyen kérdés föl lesz tüntetve. Ezen kívül lesz 4 darab HQ telefonszám mindegyik papíron. Ezek a mi telefonszámaink, bármikor hívhatjátok őket nyugodtan, itt a HQ-ba vesszük föl. Erre légy szíves az útvonalakkal kapcsolatos információkat miatt hívjatok. Ha beszorul a bicikli, vagy technikai probléma van, azzal kapcsolatban van 2 műszaki, illetve 1 darab diszpécser szám a telefonon, a papíron. Ezek a telefonszámok, a diszpécser szám, az közvetlenül kikerülve ezt a betárcsázós rendszert, nyomja meg az 1-es meg a 4-es gombot. Ezt kikerülve közvetlenül a bubi diszpécsernél fog csörögni. A másik 2 műszaki szám pedig az itt lévő bubis kollégáknál. Most már nyugodtan kimondhatom egyébként, hogy a bubi üzemeltetése küldött ki embert, itt vannak és segítenek, illetve amiket promócsomagokat kaptatok, azt a MOL-nak köszönhetjük. Ugye a mai nap folyamán nők szerveztek le nekünk egy ilyen kisebb Jó, és akkor át is adnám a szót a barátnőmnek az útvonalakról. És én már csörgök is. Sziasztok! Szóval sziasztok! Én terveztem az útvonalak nagy részét. Nem tudok ordítani, szóval ezt a hangerőt muszáj lesznek elviselni. Az állomások nagy része 7 és 11 állomás között van. Nagyon fontos, hogy minden egyes indulási ponthoz menjetek el, és onnan visszafele haladjatok. Vannak bonyolultabb útvonalak is, nem mindenkinek tudok olyan útvonalat adni, ami neki jó. Tehát logisztikailag nem mindegyik megoldható. Lesznek olyan csapatok, akik kb. Egyszerre indulnak, és 4-es 6-ossal fognak menni, azokat nagyon szépen megkérném, hogy elcsúsztatva induljanak. Tehát meglátják, hogy egy csapat ott van, akkor várják meg a következő villamost, és úgy menjenek. Aztán mindenki fog kapni egy térképet, egy útvonallal, és egy lapot, amin a fontos telefonszámok és az útvonalhoz kapcsolódó legfontosabb információk vannak. Rajta vannak az állomások nevei, kóddal ellátva, valamint ott vannak a HQ telefon.